Sziasztok! Bandai vagyok. Decemberben elkezdtünk egy podcast sorozatot a Rajecki Krisztián barátommal, Rikivel. Eznek az a neve, hogy Boncasztal. És ebben a podcast sorozatban mindenféle témákat kitárgyalunk, filmekkel kapcsolatban akár, vagy kicsit ilyen közéleti témákat is feszegetünk. Tulajdonképpen mindenről beszélünk, úgyhogy érdemes lesz követni, már csak azért is, mert már megszületett a Boncasztal YouTube csatornája, és már így ilyen heti rendszerességgel mindig fent lesznek az újabb és újabb podcastek, tehát érdemes nyomon követni ezeket a podcasteket. Tulajdonképpen az én csatornámon 4 darab podcast már fent van. Ezek majd az elkövetkezendő hetekben szintén rajta lesznek a Boncasztal podcast csatornáján is, és utána meg majd jönnek az újabbak is. Úgyhogy mindenképp, minden szempontból érdemes lesz ezt követni. És tulajdonképpen azok, akik például az én csatornámra kifejezetten a boncasztalos tartalmak miatt iratkoztak fel, azok nyugodtan átmehetnek majd a Boncasztal csatornájára, és akkor oda is fel lehet iratkozni, valamint ezúton is szeretném megköszönni azoknak az embereknek, akik megtekintették ezeket a podcasteket. Már a Zsivány 1-es spoileres kritikánkat több mint 4400-an nézték meg, hogy hallgatták meg, úgyhogy nagyon örülünk nekik, nagyon szépen köszönjük, és nagyon reméljük, hogy majd a továbbiakban legalább ennyit, ha nem többet fogunk látni, mármint megtekintés számba, úgyhogy én azt mondom, hogy mi nyomni fogjuk az ipart keményen, és hát jó hallgatást mindenkinek. Sziasztok!